Hatalmas taktikai csatát hozott a Tatabánya Győr találkozó a férfi kézilabda NB1-ben. A Szese a végtelenség lassította a játékot és megpróbálta ekkor góllal befejezni az akcióit, többnyire sikerrel, míg a Grundfos csak ritkán tudott nagy iramban kapura törni, így inkább az Eto akarata érvényesült. A hazaiak fáradtak voltak, ami azért is indokolt, hiszen 3,5 hét alatt ez volt már a 7. tétmérkőzésük. 4 bajnoki mellett ugyanis túl voltak már 2 kupa csatán is. Rengeteg meccset játszottunk, mi nem vagyunk ezt hozzászokva. Elkezdődött a bajnokság, aztán 4-én, azóta ez volt már szerintem a 7. meccsünk volt. Tehát én tudomásul kell venni, hogy jó, hogy hosszabb a keretünk, de amikor jönnek már ilyen problémák, hogy azért vannak sérültjeink, akkor már igenis azért már rövidebbek vagyunk, és nem mindenki tud úgy hozzátenni. Van egy-két játékos, aki nagyon elfáradt, gondolok itt a barátlövőnknek végig kellett játszani a meccset, mert a másik barátlövőnket sajnos nem tudtuk használni, mert sérült volt. Tehát ettől a pillanatok előtt egy fiatal gyerek, 18 éves gyereknek kellett helyette beszállni, ami azért nem ugyanaz a szint. Tehát ettől a pillanatok kezdve ilyen kényszerpályán mozogtunk, úgyhogy volt egy-két játékos, aki nem értem el azt a szintet, amit elvárható lett volna egy ilyen mérkőzésen. A tatabányaik ezúttal nem bírtak Rosta Miklóssal sem. A 44 esztendős beállós 2 gólt is dobott gyors egymás után. Aztán az első félidő közepén a kapuscsere megváltoztatta a játékképét. Szente beállítása után szinte minden akciót a szélre tereltek a védők, ahonnan a tatabányai kapusa 100%-ban védett. A győriek csak egyszer tréfálták meg, de akkor nagyon. Gál kapta kínaira, a szélről máskor befejezik az ittszerdeit, érthetően más megoldást választottak, sikerrel. Én úgy gondolom, nagyon jól felkészültünk ebből a tatabányából. A védekezésünk nagyon jó volt. A második félidő első 5 percében egy kicsi zállatot éreztem a csapatnál, és én úgy gondolom, hogy ezt a mérkőzést ott veszítettük el. A második félidő elején a tatabánya állvajta a győrieket. 6-1-es rohamokkal úgy tűnt, eldőlt a meccs, de nem. Az Eto Szese felzárkózott, így döntetlen volt az állás az utolsó percben. Az első lehetőség a hazaiak előtt adódott, de kimaradt a helyzet, így az utolsó fél percben a vendégek támadhattak. A játékvezetők azonban pár passz után már passzívat jeleztek, és miután volt még idő ellentámadásra is, a tatabánya 7-est harcolt ki. Harsányi pedig időn túl értékesítette azt. A csapat jól teljesített, helytáltunk, de hiányérzetem van, mert a végén a kezünkben volt a győzelem. De a játékvezetők elég hamar passzívnak ítélték a támadásunkat, aztán pedig befújtak egy véleményes hetest, aminek a videó felvételére majd kíváncsi leszek. A tatabánya 23-22-re nyert, így 5 mérkőzés után továbbra is veretlen a bajnokságban, míg az Eto Szese a csurgó után ismét közel állt a bravúrhoz egy élcsapattal szemben, de ezúttal sem sikerült pontot szerezniük.